So then something on that? Okay. Bocsánat, csak egy kérdést szeretnék, hogy Prasadam végén szokott lenni, hogy aki elmondja a mantrát, akkor így kell mondani, hogy Nitai Gaur Premanandi, én boktam, hogy egy Hariból, és akkor így vége a Prasadamnak. Hogy első kérdés, hogy ennek mi a jelentősége, és hogy ha valaki úgy áll fel, hogy ezt még nem mondták, akkor azt mondták, hogy ő vitte el a karmát. De milyen karmát visz el, vagy van egy karma, vagy... Én nem értem, és hogyha tőlem megkérdezik, nem tudom elmagyarázni. So there is this thing that the person who chanted the mantra at the beginning says Nitai Gaur Premanandi at the end of the meal, and then everyone else answers Haribol, and then they can stand up and leave. But and they say that if someone leaves earlier than this mantra is chanted, then he takes all the karma, and he doesn't understand what karma he takes, and he can't understand it and can't explain it to others. And what is the importance of chanting this Nitai Gaur Premanandi at the end also? The Nitai Gaur Premanandi, it's just, the idea is devotees are taking prasad together. Tehát itt az elv az, hogy a bakták együtt tisztelik meg a prasadamot. So when everybody's finished in a line, then they all get up. És hogyha mindenki befejezte a sorba, akkor kelnek föl. Right? So that's the tradition. Ez a hagyomány. Right? So say Gaur Premanandi, that's just one way of letting everybody know that everybody's finished. Tehát ez a Nitai Gaur Premanandi, ez csak egyfajta módja annak, hogy tudassuk mindenkivel, hogy mindenki befejezte. No, that's a fine point. Ez egy ilyen finomabb pont. The main point is that you're getting the prasad on the plates and everybody's eating. A fő pont az az, hogy a prasadam ott van a tányéron, és mindenki eszik. Right? For those who know how to serve and eat, then you can start looking at these finer cultural aspects. És aztán azoknak, akik már tudják, hogy kell osztani és enni, azoknak aztán el lehet magyarázni ezeket a finomabb kulturális pontokat. But the point is you can take on others' karma by a variety of ways. De egyébként meg az van, hogy a másoknak a karmáját számtalan módon az ember elviheti. Right? You wear someone else's shoes, you take their karma. Hogyha valaki másnak a cipőjét fölveszed, akkor magadra veszed a karmáját. Right? So that's why traditionally you don't take other people's shoes. Ezért van az, hogy a hagyomány szerint nem vesszük el másoknak a cipőit. You know, by being responsible for someone, you take karma. Hogyha valakiért felelősséget tartozol, akkor az ő karmájából is veszel. Right? So like that, then there are varieties of ways. Tehát így módon sokféleképpen lehet. We're not going to get into a discussion on karma. De most nem fog belemenni a karmáról szóló beszélgetésbe. Azt szeretném kérdezni, hogy tegnap volt szó erről, hogy a nyers ételek azokat nem tudjuk megemészteni, mert sok benne a cellulóz. És azt szeretném kérdezni, hogy mik tartoznak ennek a nyers ételnek a kategóriájába, mert valamikor meg azt hallottam, hogy a főtételekben meg nincsen annyi prána, és hogy azok mégiscsak jobbak azok a nyers ételek, és hogy ezt itt pontosan nem értem. So yesterday it was mentioned that we shouldn't eat raw food because it's undigestible, the cellulose in it. And another point is that we also hear that in cooked food there is not enough prana. So. No, we didn't say you can't eat raw food. Nem azt mondtuk, hogy nem ehetsz nyers ételt. We were just pointing out that cooked food and raw food eaten together is harder to digest. Hanem arra akartunk rámutatni, hogy hogyha a főtételt és a nyers ételt együtt teszed, akkor azt nehezebb megemészteni. So if you eat the raw food first and then the cooked food, it's easier to digest than if you eat them together. Tehát hogyha először eszed a nyers ételt és utána a főttet, akkor úgy könnyebb megemészteni, mint hogyha együtt eszed a kettőt. Like that, but there's no problem eating. If one wants to eat raw food, it's not a problem. De nem probléma, hogyha valaki akar nyers ételt enni, az nem probléma. We were pointing out that the main thing that you gain from raw food is the fiber. Hanem arra akartunk rámutatni, hogy a fő dolog, amit a nyers ételből kapsz, az a rost. Not the vitamins and minerals. Nem a vitaminok és az ásványok. Because the vitamins and minerals are locked up in the cellulose. Mert a vitaminok és az ásványok azok így be vannak ágyazódva a cellulózba. So unless you can break down the cellulose, how are you going to get at it?
És hogyha meg nem tudod megemészteni a cellulózt, akkor hogy tudnád kinyerni abból? So you either make it into juice or you cook it. One way or the other, you have to get through the cellulose. Tehát vagy csinálsz belőle levet, vagy pedig megfőzöd, de valahogy a cellulózból ki kell ezeket nyerni. So that's why it's harder to digest. Ezért van az, hogy ezeket nehezebb megemészteni. Right? It may be easier to digest because maybe it has less oils and other things. Lehet, hogy könnyebb megemészteni, mert kevesebb benne az olaj, meg ilyesmi. But when you mix, then it becomes a problem. De hogyha viszont összekevered, akkor probléma lesz. But if the individual doesn't have a problem, then there's no problem. De hogyha az egyénnek nincsen problémája ezzel, akkor nem probléma. We were discussing yesterday about the nutritional value and the difficulties of digestion. Tegnap mi a tápértékről beszéltünk, meg a emésztési nehézségekről. We were not saying that one shouldn't eat raw food. Nem mondtuk azt, hogy, hogy valaki ne egyen egyáltalán salátát, vagyis nyers ételt. Right? Because many people eat it and they're very happy. Mert nagyon sokan eszik ezt, és boldogok tőle. Does that make sense? Has less prana. Point is how does the prana get in there? És hogy arra vonatkozóan meg, hogy kevesebb a prána a főtételben, hát hogy kerül abba bele a prána? If we're being so technical, how many hours or days do you have after harvesting that vegetable or that leaf that the prana still lasts in it? Tehát, hogyha már ilyen technikaiak vagyunk, akkor aratás vagy szület után hány óráig marad benne a prána a levélben, vagy a zöldségben, gyümölcsben? Understand? Érted ezt? Once you remove the fruit or flower or leaf from the bush, its natural prana lasts for a certain amount of time. Tehát miest eltávolítod a gyümölcsöt, vagy a virágot, vagy a levelet a bokorról, akkor van egy bizonyos idő, ameddig ez a természetes prána benne marad. So do you know that? Ezt tudod, hogy ez mekkora? So Ez then az idő. why bring up the topic? Akkor miért hozod fel ezt a témát? Right? Something cooked on cow dung has the most prana. Hogyha valamit tehéntrágyán főzünk, abban van a legtöbb prána. Cooked on wood, the next. A következő az az, hogyha fán főzünk. Cooked on coal, then less than that. Hogyha szénen, akkor még ennél is kevesebb. Gas, less than that. Akkor, hogyha gázon, akkor még annál is kevesebb. Right? Then electricity is lower than that. És az elektromosság az még ezeknél mind kevesebb. So it also depends what you're cooking it on. Tehát attól is függ, hogy min főzöd meg. I know in Mayapur, if we cook on gas or we cook on cow dung, if we cook on cow dung, we need to cook half amount of food that we do if we cook on gas. Tehát csak azt tudom tapasztalatból, hogy Mayapurban, hogyha attól függően, hogy gázon vagy tehéntrágyán főzünk, hogyha tehéntrágyán főzünk, akkor fele annyi ételt kell főznünk, mint hogyha gázon főzünk. We used to cook 2.5 kilos of rice for 25 people. Régen 2,5 kiló rizst főztük meg 25 embernek. On cow dung. Tehéntrágyán. But on gas, we cook 2.5 kilos of rice for 10 people. De gázon meg 2,5 kiló rizst főzünk 10 embernek. So it also depends what you're cooking on. Tehát attól is függ, hogy mind főzöd meg. Right? So it's always good to know all the facts before you start some metaphysical fad. Tehát, hogy jó tudni az embernek a tényeket, mielőtt egy ilyen metafizikai témát felhozna, vagy... You know what I'm saying? You always have to be very careful of these half facts. Tehát arról van szó, hogy az embernek nagyon óvatosnak kell lenni ezekkel a fél tényekkel. Because there's so many things that are connected. Mert olyan sok dolog van, ami összefügg. Does that make sense? The point is the raw food is great, but are you getting the full benefit from it? Tehát, hogy a lényeg az, hogy igen, a nyersétel nagyszerű, de megkapod-e belőle az összes hasznot, amire szükség van. And if the raw food is great, stick to raw food. És hogyha a nyersétel nagyszerű, akkor nagyszerű, akkor csak egyél nyersételt. We don't want to see you over either this side or that side. Csak nem akarjuk itt ezen az oldalon, vagy azon a túloldalon látni. Mahaprasad's all cooked. Mahaprasadam az mind főtt. So is the pizza. És a pizza is. So is the ice cream. És a jégkrém is. The milk's been boiled. Mert a tejet felforralták.
You know what I'm saying? Érted, mit mondom? So as if you're going to take a philosophy, great, take it, but take it. Don't just pick and choose. Tehát, hogyha elfogadod a filozófiát, akkor tényleg fogad el, ne csak válogass. Like I remember we had one mother who came over to the school. Tehát emlékszem, hogy volt egy anya, aki eljött az iskolába, complaining we were going to kill their kid for giving him one sweet this big cooked with sugar. és panaszkodott, hogy meg fogjuk ölni a gyerekét, mert hogy minden nap adunk neki egy ekkora édességet, amit cukorral csináltunk. The kids were all freaked out. A gyerekek azok mind kibuktak. So they didn't eat the sweets. És nem ették meg az édességet. So they were left over. És akkor azok mind megmaradtak. So in the afternoon when that same mother came to pick up her kid, És aztán amikor délután ugyanez az anya jött, hogy elvigye a gyerekét, then we asked him, do you want any sweets? We had left over. akkor megkérdeztük tőle, hogy kéred ezeket az édességeket? Megmaradtak. He said, oh yes, I'll take one. I can take it with my milk tonight. És akkor mondta, hogy igen, elviszek egyet, majd megehettem a ma esti tejemmel. Same mother, the same sweet that was going to kill her daughter, somehow or another is great to take in the evening with the milk. Ugyanaz az anya, aki azt mondta, hogy ez az édesség meg fogja ölni a lányát, az utána délután elvitte az édességet, hogy megegye a tejével. Right. So we have to make sure that when we get into these, how you say, modern, fads, that we're very careful of our blind spots. Blind spot? Doesn't make any sense. Blind spot. Most nem tudom, hogy fehér volt. Vak volt. Tehát amikor ezekkel a egészséges életmód dolgokkal jövünk, akkor nagyon oda kell figyelni a vakfoltokra is. Right? She was only worried about the sweets in the morning, the sweets at night were great. Tehát ez az anya, ez csak a reggeli édesség miatt aggódott, az esti édesség az rendben van. So like that. Many times if you watch these food freaks, you can see they have many blind spots. Tehát sokszor, hogyha nézzük ezeket a étel vagy evés megszállottakat, egészséges étkezés megszállottakat, akkor látjuk, hogy sok ilyen kis ellentmondás van, vagy vakfolt. That makes sense? Az főtételnek. Most olyan védikus kultúrát követjük, akkor most meg azt is írja, hogy időskorban már várnaparasztakorban nyers ételt teszünk, hogy akkor ezt szeretném így világosan látni, hogy most Krishna tudatot követjük, akkor mi a szabály. So she's read in Srimad Bhagavatam that what counts as raw and cooked is different from our concepts, because like chapati counts as raw and sabji and puri counts as cooked, and she also read that for vanaprasthas it's better to eat raw food, and she would like to know that if we follow Krishna conscious culture, what's the best and what counts as raw and cooked. Yeah. Prabhupada explains. Means it's cooked and uncooked. Raw is something else. That's a. Tehát Prabhupada elmagyarázza, hogy mi a főtt és mi a nem főtt. Tehát a nyers dolog az egy külön dolog. Cooked food means it's cooked with ghee. A főtt ételek az azt jelenti, hogy ghee-vel főzzük. Raw means, uncooked means you put the ghee afterwards. A nem főtt az pedig azt jelenti, hogy a ghee-t azt utólag rakjuk hozzá. Does that make sense? Ez érthető? So like dal, you boil it first. Mint a dál, hogy az ember először megfőzi, And then you put the spices in at the end. és aztán a végén rakja bele a fűszereket. So that's uncooked. Akkor ez nem főtt. Or a chapati, you cook it dry, and then you put ghee on it. Vagy a csapáti, hogy először szárazon megfőzzük, és akkor utólag rakjuk rá a ghee-t. So that's uncooked, Akkor ez is nem főtt. right? A paratha is cooked, A parata az főtt. right? Or if you put the spices first with the ghee, then put the sabji, that sabji is cooked.
Vagy pedig az a szabzsi, amiben először rakjuk bele a git, és abba a fűszereket, és akkor utána rakjuk bele a zöldségeket, és így főzzük, akkor az is egy főtt szabzsi. But if you steam the sabzi and put the spices in at the end, that's uncooked. De hogyha megpárolod a zöldségeket és a fűszereket a végén rakod bele, akkor az nem főtt. So when the Shastra talks about uncooked, it doesn't mean raw, it means that it's not cooked in the ghee. Tehát amikor a sásztra ilyen nem főtt dolgokról beszél, akkor az nem nyerset jelent, hanem azt, hogy nem gíben készülnek, vagy nem az elején van beletéve a gí. If the Veda means raw, it'll say untouched by fire. Hogyha a Véda azt akarja mondani, hogy nyers, akkor úgy mondja, hogy olyan étel, amit nem érintett tűz. Right? So cooked food will create more, passion in the body. A főtt étel az a testben több szenvedélyt kelt. Uncooked will create less. A nem főtt étel az kevesebbet. So since the Vanaprastha is trying to control the senses, then they generally tend in their regular or daily cooking to cook uncooked. És ezért a vánapraszták, akik akik kontrollálni akarják az érzékszerveiket, ők inkább a napi étkezésükben nem főtt ételeket főznek. Right? But if they have guests or they're cooking for the special occasions, then they're going to make cooked food. De hogyha vendégeket várnak, vagy pedig a murtinak főznek, akkor vagy valami speciális alkalom van, akkor főtt ételt főznek. Does that make sense? Ez érthető? Is there any subtle thing that just is like that cook you cook ghee first or you put ghee after or you put spices first or after? Is there any other meaning to that also? Or is just the Well, ghee that's which it. defines the cooked or uncooked? De csak az volt a kérdés, hogy van-e valami finom mögöttes dolog még emögött, hogy főttétel, illetve nem főttétel, hogy azon kívül, hogy a fűszereket először, vagy utólag rakjuk bele, illetve a gít először, vagy utána, és Marázs mondta, hogy nem csak ennyi. Yeah. No, it's just the ghee. If it's cooked along with ghee, butter, or oil, then it's called if it's cooked. Nem csak annyi a lényeg, hogyha gível főzzük már a kezdetétől, gível, olajjal vagy vajjal, akkor azt főttételnek It's nevezzük. considered paka. És akkor azt pakának Right? tekintjük. And if you put the ghee afterwards, then it's kacha. És hogyha pedig utólag rakjuk hozzá a gít, akkor pedig kacsának tekintik. Just the Hungarian. It is duck. Kacha, yes, it's dog. Well, it's like the dog rice. Ez olyan, mint a kutya meg a rizs. We all have our... Okay, anything else? Van még valami? Egy nagyon jó Krisna tudatban főzött Hey, it étel. doesn't match today. Mikrofon nem megy a Szárithoz ma. Mert egy nagyon jó Krisna tudatban főzött ételnek az elfogyasztása hogyan nyilvánul meg az elfogyasztójának a tudatával? So if someone eats prasadam which was cooked in very good Krishna consciousness, how does this manifest in his mind or in his consciousness? They become Krishna conscious. Abban nyilvánul meg, hogy Krishna tudatos lesz. I mean, it's just like this. How you want the consciousness of your temple, you get a cook. Szóval erről szól a dolog, vagy ez a lényeg a dolognak, hogy amilyen tudatúvá akarod tenni a templomot, olyan tudatú szakácsot fogsz alkalmazni. Könnyű. Everyone's going, oh. Oh, you got a nice guy. Also it says, never trust a skinny cook. Van egy olyan mondás is, hogy ne bízzál sose egy vékony szakácsban. It means the cooking's no good. Ez azt jelenti, hogy a főzte nem jó. A főztje. They like their cooking. Like you see, Bhima was big. Látjuk, hogy Bhima ő is nagy darab He was a volt. good cook. Jó szakács volt.
was setting as an example of professional behavior. So could you explain why was he distributing 10 times as much as people could eat, and should we adopt it somehow? 5. Most az a kérdés, hogy az Úr Csaitanya, ő a megfelelő vajsnava viselkedésben mutatott példát, és akkor Maharaj el tudnám magyarázni, hogy miért volt az, hogy az Úr Csaitanya 10-szer annyi prasadamot osztott ki, mint amennyit a bakták meg tudtak enni. It was 5 times. 5-ször annyit osztott So ki. Lord Chaitanya, he himself would eat 5 times as much as anyone else. Az Úr Csaitanya, ez azt jelenti, hogy az Úr Csaitanya 5-ször annyit evett, mint amennyit bárki. So he was being very careful that everyone got, according to his perspective, a normal amount of prasad. És akkor ő nagyon vigyázott arra, hogy a saját szempontjából mindenki megkapja azt a mennyiséget, amit ő normál mennyiségnek tekintett. So he was just seeing that everyone was satisfied. Ő csak arra akart odafigyelni, hogy mindenki elégedett legyen. But, you know, Swarup Damodar and Ramananda Roy told him, you sit down, we'll take care. És akkor, de aztán Swarup Damodar meg Ramananda Roy mondta, csak ülj le is, majd mi gondoskodunk ezekről. Csak azt szeretném megkérdezni, hogy nagyon-nagyon sok mindenről volt szó most így a 2 nap alatt, és hogy hogyan lehet biztosan tudni, hogy melyik az, ami elv, és melyik az, ami részlet ezek közül. So we've heard a lot of things during these 2 days, and how can we differentiate between what was principle and what was a detail? Okay. Principle is we're trying to get the prasad onto the plate. Az elv az az, hogy megpróbáljuk a prasadamot eljuttatni a tányérra, In such a way that everybody is satisfied. oly módon, hogy mindenki elégedett legyen. Right? Detail is everything else. A részletek, az pedig az összes többi. And another principle would be that everything should be clean. És egy másik elv pedig az, hogy mindennek tisztának kell lennie. Is that okay? Ez így rendben van? Yeah. Okay. One other point on the skinny cook. És aztán még egy dolgot szeretnék a vékony szakácsról elmondani. If he has a high metabolism, then that's okay. Hogyha nagyon élénk az emésztése, akkor az rendben van. It means he likes his cooking and he eats a lot, but he doesn't get fat. Tehát, hogyha arról van szó, hogy nagyon szereti a saját főztjét, de mégse, és sokat is eszik belőle, de mégse lesz kövér tőle, akkor az úgy rendben van. Right? But if you see he doesn't eat his cooking, then you have to be a little wary of that. De hogyha azt látod, hogy nem eszi a saját főztjét, akkor attól egy kicsit tartani kell. Right? He's cooking for you one thing and then he cooks for himself something else. Akkor azt mondom, hogy neked főz valamit, aztán saját magának meg valami más. I would like to ask whether quantity matters when there is Mahaprasadam or food cooked in very good Krishna consciousness. So does quantity I mean, count? the more you eat, If- then the more Krishna comes. Yes. So in a whole lifetime, for example, does it count how much one ate of this kind of stuff Okay. in a whole lifetime? Oh, I see. Do they add up the grains of rice and say? Csak No. azt szeretném volna megkérdezni, hogyha tehát Mahaprasadamot teszik az ember, vagy nagyon jó Krishna tudatban főzött ételt, akkor a mennyiség az számít-e abban, hogy az ember mennyire lesz tőle Krishna tudatos? Tehát a megevett mennyiség. It's just whatever you need. Whatever your requires. Everyone according to their ability, everyone according to their need. There's nothing. Tehát, hogy csak a szükségletek szerint, tehát mindenki a képességei és a szükségletei szerint tegyen. So that's it. It means how much you need to eat, you eat that much. You don't eat more because you figure you'll become more Krishna conscious. Tehát, hogy amennyire az embernek szüksége van, annyit tegyen, ne egyen többet csak azért, mert azt gondolja, hogy akkor majd Krishna tudatosabb lesz. You know, the idea is to control the senses. So how much is required, that's taken. Tehát az elv az az, hogy az ember kontrollálja az érzékeit, tehát amennyit szüksége van, annyit eszik. We don't take more, we don't take less. Nem eszünk többet, nem eszünk kevesebbet. Right? That's what Krishna says in Gita. One is not a yogi if he eats too much, he eats too little. Sleeps too much, sleeps too little. Krishna mondja a Gitában, hogy nem jogi az, aki túl keveset eszik, vagy túl sokat eszik, túl sokat alszik, vagy túl keveset alszik. The last one we won't mention. Az utolsót azt nem fogjuk megemlíteni. That's work and recreation. Balancing work and recreation. Mert az utolsó az az, hogy egyensúlyba tartani a munkát és a pihenést.
we had a skit about that. Mert most erről volt már egy jelenet. That's nice. We can hear that the Goswamis, they were drinking a cup of milk, eating 1 chapati a day, sleeping 1 hour. And devotees, they sort of trying to, not, well, the desire is to come to the same platform as the Goswamis. But on the practical side, if we see their daily activities, they need to have the amount of sleep and they need to have the amount of food they need to eat for maintenance of the body. So it's sort of contradictory that we try to minimize the eating, but if the body still needs it, then we should supply the needed amount, like you said, you mentioned the BVPS. So should we still aspire to that and try to diminish our things, so we should just keep the balance which we used to and just go peacefully with that and don't bother with the other ideas? Tehát, hogy a kérdés az volt, hogy a gószfámikokat próbáljuk követni, és látjuk, hogy a gószfámik ők egy pohár tejet ittak, és egy csapátit ettek, és 1 órát aludtak naponta, és hogy próbáljuk mi is csökkenteni a bevitt táplálékot, az alvást, de látjuk, hogy a szervezet az van egy pont, ahol megvan, hogy ennyire szüksége van, és kevesebb az nem elég, és hogy próbáljunk-e törekedni e felé, és mindig csökkenteni, vagy pedig hát a szervezetnek szüksége van valamennyire. The point is that Goswamis are very absorbed in Krishna consciousness. Tehát a lényeg itt az, hogy a gószfámik ők nagyon elmerülnek a Krishna tudatban. So they would only eat or sleep how much it was required to keep the soul from separating from the body. Tehát ők csak annyit ettek és csak annyit aludtak, ami ahhoz elég volt, hogy megakadályozza, hogy a lélek az elhagyja a testet. So the principle is that they were Krishna conscious, so that we aspire for. Az elv az az, hogy ők Krishna tudatosak voltak, tehát mi ezt akarjuk elérni. Right? So they were so absorbed in chanting the pure name that they wouldn't remember about eating or sleeping. Tehát, hogy ők annyira el voltak merülve a tiszta, vagy a szent név éneklésében, hogy egyszerűen nem is gondoltak az evésre és az alvásra. Does that make sense? So going by the externals, then, otherwise it's just like, the kid sees somebody he sees as a hero, and he figures by buying some of the clothes or the paraphernalia of the hero, he becomes the same. Tehát így a külsőségek alapján, hogyha csak a külsőségek alapján nézzük a dolgokat, akkor az olyan, mintha mondjuk egy kisgyerek hősnek tart valakit, és akkor úgy akar hozzá hasonlítani, hogy a külsőségeit elsajátítja, ugyanolyan ruhákat vesz, ugyanolyan eszközöket vagy dolgokat vesz, mint ami a hősnek van. So by following the instructions of the Goswamis and by becoming absorbed in the pure chanting of the holy name, then you attain to that platform. De hogyha az ember követi a gószvámiknak az utasításait, és hogyha törekszik arra, hogy olyan tisztán énekelje a szent nevet, akkor el fogja érni ezt a szintet. You know what I'm saying? So it's not this thing that the artificial try to just increase without increasing Krishna consciousness. Tehát nem arról van szó, hogy mi csak így mesterségesen próbáljuk csökkenteni ezeket a szükségleteinket, anélkül, hogy a Krishna tudatunkat próbálnánk növelni. The two go together. A kettő az összefügg. You increase Krishna consciousness, you can decrease material needs. A kettő összefügg, tehát hogyha az ember növeli a Krishna tudatát, akkor tudja csökkenteni ezeket az anyagi But dolgokat. it happens naturally. De ez természetesen történik. Right? It's not something that you eat less, you sleep less. Ez nem olyan, hogy ha az ember kevesebbet eszik, kevesebbet is alszik. But if you're physically active where you must eat more, then you eat. De hogyha fizikailag aktívak vagyunk, és többet kell lenni, akkor többet eszünk. Right? The point is to be always engaged in service. A lényeg az az, hogy az ember mindig foglalja le magát szolgálatban. If we're not doing service because we're not eating properly or sleeping properly, then what's the benefit? Hogyha nem tudjuk lefoglalni magunkat szolgálatban, mert nem eszünk eleget és nem alszunk eleget, akkor mi a haszna az egésznek? That makes sense. They're transcendental. Tehát ezek transzcendentálisak. Right? So therefore, then they're working on a different platform. És ezért ők egy más szinten működnek. That makes sense.
ugyanúgy a fiatal bakták osztanak is, hogy akkor ez a kérdésem, hogy gyerekek oszthatnak? So you said that junior devotees, it's not good if junior devotees distribute prasadam or serve prasadam, and does it mean that kids cannot serve prasadam? Depends on if they know how to serve. Attól függ, hogyha tudják, hogy kell osztani, akkor igen. Depends how you classify junior. Attól függ, hogy mit értünk az alatt, hogy fiatal. Under 4 foot tall. Azt értjük el alatt, hogy 100 centi alatti, You know, vagy depends on 150 centi alatti. Point is those who are qualified and know what they're doing, they should serve. Tehát a lényeg az, hogy azoknak kell osztaniuk, akik alkalmasak erre. You know, but if you have a 3-year-old coming and assisting the father or mother serving, so it's not very efficient. De hogyha mondjuk jön egy 3 éves kisgyerek, aki segít az apukájának vagy az anyukájának osztani, akkor az nem olyan hatékony. The parent is basically trying to manage the child, and the child every now and again gets something on your plate. Mert akkor az van, hogy a szülő az csak azzal foglalkozik, hogy valahogy így irányítsa a gyereket, és akkor a gyerek az időnként sikerül neki valamit odarakni a tányérra. Right? So it's nice. Ez szép, But do that at home. de inkább ezt csináljuk otthon. You know, the parents enjoy that niceness the most. Ezt a szépséget, vagy kellemességet, ezt a szülők élvezik a So they legjobban. can enjoy, you know, taking 1.5 hours to get everything on your plate. Tehát ezt élvezhetik, hogy mondjuk 1,5 órába telik valamit rárakni a tányérra. Ezt élvezhetik otthon. Like that. But if someone, you know, especially if second generation has grown up and done service and that, then they know how to serve, so then they do fine. De mondjuk, hogyha második generációs bakták, akik ebben nőttek föl, és tudják, hogy kell szolgálni, hogy osztani, akkor az jó. See, there's, I think it's, there's 5 different ways of establishing seniority. Tehát 5 különféle módja van, ahogy meg tudjuk állapítani, One vagy is- osztályozni tudjuk, hogy ki az idősebb bakta. One is age, Az első az a kor, életkor, one is wealth, a második az a vagyon, one is influence, aztán a befolyás, one is knowledge, aztán a tudás, one is devotion. és aztán az odaadás. Like that. So the point is if you have someone that has the knowledge, then that's considered, you know, how to say, that practical knowledge, that's considered senior. Hogyha valaki rendelkezik ezzel a gyakorlati tudással, akkor őt idősebbnek lehet tekinteni. Like that. So it's not dependent upon age. Ez nem a kortól függ tehát. Age is a consideration because of time spent doing the activity, so the more time doing it, you become more expert. Az életkort azért veszük figyelembe, mert minél tovább, vagy minél hosszabb ideig gyakorol valamit valaki, annál szakértőbbé válik abban a dologban. Right? If someone's been in the movement, you know, was born in the movement, you know, and they're 20 years old, and someone joined when they were 20 and now they're 30, then who's the older person? Hogyha valaki a mozgalomban született és most 20 éves, és egy másik valaki meg 20 éves korában csatlakozott a mozgalomhoz és most 30 éves, akkor kettejük közül melyik aki jobban ért hozzá? Markandeya was giving a class. Markandeya, ő egyszer leckét tartott, So he's the oldest of all the sages. és ő a legidősebb az összes bölcs közül. Like that. So then he was sitting giving class, and then suddenly he stood up. És aztán ott ült és leckét tartott, és aztán egyszer csak fölállt. So all the sages then thought, who could this be other than, you know, who's more senior than Markandeya? Maybe it's Narad Muni, maybe Lord Brahma, maybe, you know, like this. So they all stood up and turned around expecting to see someone like that. És akkor a bölcsek meg gondolták, hogy ki lehet ez, aki Markandéjánál is hát idősebb, emelkedettebb bakta, ki lehet vajon talán Narada Muni, vagy az Úr Brahma, vagy valami ilyesmi, és akkor mind felálltak és körülnéztek, hogy ki lehet, mert valaki ilyes valakit vártak. So they were surprised when they turned around and saw Parasara Muni, És aztán nagyon meglepődtek, amikor hátrafordultak, és látták, hogy Parasara Muni az, who at the time was only 9 years old. aki abban az időben még csak 9 éves volt. And then Markandeya got off the asan and said, ask Parasara, please come sit, speak. És aztán Markandeya fölkelt a vyászaszáról, és megkérte Parasarát, hogy kérlek ülj le ide a helyemre és So beszélj. Parasara
I say, complain. He says, no, but you're the senior. You're so much older than me. És aztán parássára megmondta, hogy nem, de hát hiszen te vagy az idősebb, te neked kell beszélni. But Markandeya said, no, in your 9 years you've been more Krishna conscious than I have in my whole existence. És akkor Markandeya mondta neki, hogy nem, te a 9 éved alatt sokkal Krishna tudatosabb voltál, mint én az egész létezésem alatt. So actually, you're the older one. Tehát valójában te vagy az idősebb. Also it said if they're Manavya. Right? Did I get the point across? Akkor sikerült ezt így megértetni? Because as a consideration only of age, that's the consideration among Shudras. Hogyha csak az életkort veszük figyelembe, akkor tehát csak a sudráknál van az, hogy csak az életkort veszük figyelembe. Family ties, that's also a form of seniority. Means depending on where you are in the family. És bocsánat, még az idősebb meghatározásánál az is számít, hogy családi kötelékek, tehát a családon belül ki milyen szinten van. So only considering age, that's the Shudras. Hogyha csak az életkort veszünk figyelembe, az a sudrákra vonatkozik. Right? So anyone who has the most amount of those is more senior than someone with less. Tehát, hogy valaki annak, akinek több mennyiség van ezekből a dolgokból, amiket felsoroltunk, az idősebbnek tekintjük a többieknél. Right? So among Shudras, age is the most important, or fame. A sudráknál az életkor a legfontosabb, illetve a hírnév. Generally fame comes with age. Általában a hírnév az együtt jár a korral. Right? Amongst Vaishyas it's wealth. Vajsák között a gazdagság, Kshatriyas influence. satriák között a hatalom, Brahmins knowledge. brámanáknál a tudás, Devotees devotion. a baktáknál pedig az odaadás. So that's how seniority works. Tehát így működik az, hogy ki az idősebb. Initiation can also be considered. Aztán az avatást is figyelembe lehet venni. Or the generation of initiation. Vagy pedig az avatási generációt. Does that make sense? Ez így érthető? The basic thing is if you have to hold on to your mommy's sari when you serve prasad, you're too young. De a lényeg az, hogyha kapaszkodnod kell anyukád száriába, miközben praszádomot szolgálsz fel, akkor az azt jelenti, hogy túl fiatal vagy még. But if you can move the buckets around yourself and everything, then it could be considered. De hogyha egymagad is tudod cipelni a vödröt, akkor számba jöhetsz. Anything else? We have 3 minutes. Valami más? Még van 3 percünk. Yes. No. Hát van egy kérdés, amit sokat tanakodtunk, hogy el lehet-e fogadni a szülőktől, prasadamot, vagy olyan személyektől mennyire kedvező vagy kedvezőtlen elfogadni, akik nem létszabályosok, vagy csak azért főznek, hogy elfogadjuk, de valaki felajánlja mondjuk akkor, például a szülők, vagy vannak olyan bakták, akik jó szakácsok, de nem teljesen követik Prabhupádot, és akkor ilyen esetben mit kell tenni? So the question is, can we accept prasadam from like parents or from devotees who don't so strictly follow Prabhupada but are very good cooks, or from persons who specifically cooked for us? So can we accept such prasadam if someone offers? Means you just have to see what the situation is. Igen, csak meg kell nézni, hogy mi a helyzet, mik a körülmények. If it's been, cooked according to proper standards. Hogy a megfelelő standardek szerint készült-e. It should be vegetarian. Tehát először is vegetáriánusnak kell lennie. Minor details like that. Ilyen apró részletek, mint például ez. If the situation is it's appropriate, then yes, we can accept. Hogyha megfelelő, akkor igen, elfogadhatjuk. That's okay. You were trying to get out of something, or you were trying to find out if it's okay, or you were trying to tell them, see, it's not okay. Szóval, Is there a problem that
they're offering she would like to take but she's not sure, or they're offering she doesn't want to take and she's trying to find an excuse. Ja, értem. Szóval, hogy az volt a helyzet, hogy felajánlottak neked valamit, és te szeretted volna elfogadni, de nem tudtad, hogy most ez helyese vagy sem, vagy inkább az volt a helyzet, hogy felajánlottak neked valamit, hogy edd meg, de te inkább nem akartad, és akkor csak így ürügyet akarsz találni arra, hogy, tehát, hogy valami kifogást akarsz találni arra, hogy miért ne fogadd el. Rather the first. Okay. Yeah. Just make sure it's vegetarian. Tehát csak akkor csak azt figyelj oda, hogy vegetáriánus legyen. Okay. 20 seconds. 20 másodperc. It's a lot over there. Yes, the round end, the round end. A gömbölyű végébe kell beszélni. Talk. Hogy ilyen esetben az sem számít, hogyha nincsen felajánlva, vagy csak így magunkba felajánljuk, vagy akkor az mindegy, az nem baj, csak hogy fogadjuk el, hogyha megfelelő a vegetáriánus, vagy akkor ilyenkor mi a teendő? In such cases, does it matter whether it's properly offered, or is it enough if we offer it mentally in our mind? Yeah, if you can't offer it, you just do it in the mind. Hogyha nem tudod felajánlani rendesen, akkor csak elmében felajánlod. Right? Your mother's already in enough anxiety. Anyukád már így is eléggé aggódik. You start getting out the bells and bowing down underneath the table. Asztal alatt előveszed a csöngöt, leborulsz. Srila Prabhupada ki, Sarvita Bhaktivinoda ki, Jai Gaura Premanandi.